Miért karikás az ördög szeme? Mert az ördög sohasem alszik. Hallottad az új hollós fa viccet? Nem? Kár. Mi az abszolút ciki? Ha neten beírod jelszónak, hogy farkam, az meg visszadobja, hogy jelszó túl rövid. Mi a női programozó rémálma? A végtelen ciklus. Mi van a tisztaságmániás fiúk ajtajára írva? No. Hazamegyek, sírást hallok. Benézek a hűtőbe, hát a fa sírt. Mit hallgatnak az igazi Matrix fanok? A Neo FM-et. Hogy lesz a póknak telefonja? Bemegy a sarokba és telefonja. 2 kamera ül a fán. Egyik leesik, mire a másik, felvegyelek. 2 vajas kenyér beszélget, miközben egy harmadik elrohan mellettük. Hát ennek meg mi baja? Te nem látod? Be van sózva. Mi a különbség egy Trabant és egy Ford között? A Trabanttal meg lehet fordulni, de a Forddal nem lehet megtrabantulni. Mit csinál a szegény ember, mielőtt megissza a teáját? Kinyitja a száját. Mit mond a csavar az ágyban? Még egy menet, és megszakadok. Miről lehet felismerni a kíngyilkost? Döglenek utána a nők. Miért repülnek a madarak délre? Mert gyalog lassan érnének oda. Mi az? Piros, de olyan a szaga, mint a kék festéknek. Piros festék. Mit fog a kínai a pizsamájában csinálni? Aludni. Mi lesz a süniből, ha bevesz egy szem viagrát? Buzogány! Te ez a karinti gyerek nőtlen még. Nem, már frigyes. Hogyan ébreszti fel hófehérke a hétörpét? 7-Up. Mit lehet enni az üzemi konyhán? Koszt. Mi az? Fehér és megzavar evés közben. Lavina. Hogyan kérsz meg valakit arra, hogy legyen egy éles vágóeszköz? Létszike. Egy ismerősöm macskáját szürkének hívják. Ha elvinném a Tesco-ba, lefényképezném, ahogy megnyal 50 árcédulát és kiadnék a képekkel egy könyvet, a szürke 50 árnyalata címmel. 2 szőlő megy az utcán, az egyik megszólal, vigyázz autó. Hol? Most. Miért volt szegény Petőfi? Mert sokat költött. Biz, meg Baz elmegy vadászni. Biz viszi a puskát. Baz meg a kutyát. Mi a különbség a darázs és a mély között? A darázs nem gyűjti a vasat. Amerikai közlegény a feletteséhez, uram. Meglepődne, ha azt mondanám, hogy egy híres amerikai színésznő vagyok. Meg Ryan. Mi van, ha elütnek egy matematikust? Nem számít. Miért van fűrészpor a sarokban? Odahányt a Pinocchio. Csókolom, egy arany Marlborót kérek. Rövidet. Igen, egy vodkát is. Hogy hívják a vallásos bérgyilkost? Hitman. Hol alszik a féltonnás gorilla? Ahol akar. Mit csinál az űrhajós, ha megszomjazik? Űrkutatás. Miről ismerni meg a nagyőt? A 2 nagy ékezetről a tetején. Mikor fárad el a kidobó ember? Amikor hajnaltájt az utolsókat rúgja. 2 fahasába a pincében beszélget. Mondd, mi a bajod? Semmi, csak lehortak. Középkori szerelmesek. Mondj valamit, amit még senki eddig nekem nem mondott. Internet. 10 féle ember van, aki ismeri a bináris számrendszert és aki nem. Mivel vágod el az algopirint? Algoflexel. Megy a nyuszika és a medve az erdőben, a nyuszika egy tóhoz ért, a róka meg egy kicsit a villanyszereléshez. Mit mond a pedofil, ha felkerül a mennyországba? Na, hol a kis Jézus? A dohányosok korábban halnak, később kagylónak öltöznek a jelmezbálon. Jimmy sétál a sivatagban. Egyik kezében pisztoly, a másikban viszkis üveg. Oda szól a haverja, na gyerünk, húzd meg. Dur. Ne azt, te hülye, a másikat. Mit teszik a vegetáriánus kanibál? Zöldségest. Anyu. Nézhetem a televíziót? Igen, kislányom, csak ne kapcsold be. Hogy nevezik azt az embert, akinek a karrierje romokban hever? Régész. Miért nem eszik reggel banánt a rendőr? Mert a banán déli gyümölcs,